Sziasztok! Megpróbálom ismét, talán ez az ikarlángos videó most már jó lesz, sikerül. Elvileg a fókusza is jó. A tegnapinak se hangja nem volt, se látható képe, csak olyan elmosódott volt az egész, úgyhogy pedig tegnap ért véget, vagy most a hétvégén volt az első ilyen ikerlángos workshopunk, és nagyon-nagyon élveztem én is, és hát a jelenlévők is azt mondták, hogy jól érezték magukat. Úgyhogy utána azt gondoltam, hogy hát azért még nektek csinálok egy ilyen videót, de aztán hát az égiek másképp döntöttek, hogy annak akkor most nem kell kimenni, úgyhogy ezt követően már nem próbáltam meg újra. De így a workshophoz kapcsolódóan azt tudom mondani, hogy tényleg nagyon jó volt, tényleg nagyon támogató jellegű volt, mindenki talált a másik jelenlévőben valami olyat, ami megerősítette, vagy megtámogatta őt a saját életében, úgyhogy már csak ezért is érdemes benevezni, és 2 hét múlva lesz a következő, úgyhogy még addig van idő, a leírásban megtaláljátok a linket arról, ahol még több mindent olvashattok, mindenfélét, és akkor most neki kezdünk. A mai videóban, mint mondtam, az ikerláng kapcsolódásról beszélünk, arról az energiáról, amit most majd alapok mutatnak, hogy kié, mié, ugye erről nem tudok többet mondani, de az a kérdés, hogy akkor mit tudhatunk meg erről az ikerláng kapcsolódásról, hol tartanak ők, milyen a jelenlegi szituációjuk, és akkor ezzel kezdjük. Milyen ez az ikerláng kapcsolat, milyen jellemzőkkel bír, hát nagyjából ugyanez jött ki tegnap. Komolyan mondom, hogy sok változás, van benne némi változás, ugyanígy a halállal és a veszteséggel kezdődött, és úgy látom, hogy ez megint, tehát vagy ugyanaz, vagy pedig egy finomabb, vagy egy árnyaltabb, másik árnyalatú változata. Tehát akik nézik ezt a videót, akkor náluk valószínűleg nagyságrendileg ez a jellemző. Mégpedig az, hogy meg kell tapasztalniuk a veszteséget. Én ezt úgy fordítottam le magamba, hogy el kell érnünk azt az állapotot, amikor belátjuk, hogy tehetetlenek vagyunk. Amikor annyi veszteséget kell megélnünk, hogy be kell látni, hogy nem küzdhetünk tovább a mindenséggel szemben. Itt lehetséges, hogy ugye itt a hamisság lapja van középen, az jelentheti azt is, hogy valakiknek a függőségektől kell megszabadulni, jelentheti azt is, hogy túlzottan ragaszkodunk, túlzottan kitartunk bizonyos kommunikált dolgokhoz, bizonyos olyan szövegekhez, vagy olyan mondásokhoz, mondatokhoz, amiket korábban mi mondtunk, és most azt látható, hogy bizony ezeknek hát tovább kell menniük, és más kell meglátnunk, vagy meglátniuk ennek a kapcsolódásnak, mert már nincs helye itt ebben az életben, vagy az ő életükben. És mint ahogy mondtam, be kell látniuk, hogy valószínűleg nyomás az megvan az égiek részéről, az energiák részéről, a változtatásra serkentő, arra rá bírni akaró nyomás, és ilyenkor csak az van, hogy belátjuk, hogy mi nem küzdhetünk meg a föntiekkel.
No, és akkor megnézzük most itt a halál, az mit mutat ezzel kapcsolatban. Talán a férfi részéről, de itt most különösebben nem nevesíteném, hogy melyik őjük volt, de valamelyik őjüknél érzékelhető ez, de valamelyik őjük rengeteget gondol arra, hogy a találkozásuk az micsoda nagy változáson ment keresztül, illetve az, hogy ha szeparációban, tehát külön léti fejlődésben vannak, akkor az lehet, hogy hirtelen következett be, vagy hirtelen érzékelte valamelyik őjük azt, hogy rászakadt a magány, hogy így kiüresedett az élet a másik személy nélkül, a találkozások nélkül, a beszélgetések nélkül, és bizony ez azt támasztja alá, amit az előbb mondtam, hogy rá kell jönniük, hogy itt valamin változtatni kell, mert széllel szembe nem lehet, ahogy van egy milyen mondás, széllel szembe nem lehet, de hát nem lehet menni sem, meg nagyon nehéz, és egy idő után, ha erősebb a szél, már pedig az égi energiák azért sokkal erősebbek, mint mi vagyunk, úgyhogy azok megmutatják, hogy ezt nem lehet így csinálni. Tehát ezt támasztják alá, amit mondtam. A hamisságra kérnék szépen, hogy mi ez a hamisság itt. Mi ez a hamisság, mit jelent? Na, érdekes, ez is hasonló dolgok jöttek ki, hogy a múltban túlságosan nagy hangsúlyt kapott az anyagiak. Túlságosan nagy hangsúly volt itt a pénzen, az anyagi biztonságon, a kiszámíthatóságon, és itt most már mondom, hogy határozottan az látszik, hogy a férfi részéről ez nagyon nagy problémát okoz benne, ő magában. Tehát amit az előbb mondtam, hogy az égi energiák rá akarnak venni bennünket erre az alázatra, hogy megengedjük, hogy az történjen, aminek történni kell, és ne akarjunk velük küzdeni, ne akarjuk mi magunkat Istennek képzelni, mert nem vagyunk, és soha nem is leszünk. De amikor úgy gondoljuk, és hangsúlyozom, tehát amikor az a gondolatunk, hogy nekünk ezt kell csinálni, nekünk azt kell csinálni, és sorban történnek a hibák a környezetünkben, a balesetek, a rossz közérzet, a ismerősök hátat fordítanak, ez mind azt jelenti, hogy rá akarnak venni bennünket ezek az energiák, hogy fedezzük fel, hogy mi olyat akarunk, amit a Teremtő nem, és mi nem fogunk győzni vele szemben. Hogy mi sosem fogunk győzni. Ő mindig tud nekünk olyat mutatni, erre szoktam mondani, hogy nagyon kreatívak. És ha ilyeneket tapasztalunk sorozatban, a munkahelyen, a magánéletben, a rokonságban, a barátoknál, az autóval, például ha így autóval vagy közlekedéssel kapcsolatos dolgok vannak, akkor egyből a gondolatainknak a téves irányára lehet következtetni, mert mondjuk azok szinonimák bizonyos szempontból, tehát hogy rossz irányba járnak a gondolatok, vagy mint ahogy az előbb mondtam, hogy azt gondoljuk, hogy nekünk ezt vagy azt kell tenni, nem kell tennünk semmit, egyszerűen azt kell mondani, hogy rábízom magam a Teremtőre. És amíg ez meg nem történik, tiszta szívből, tiszta lélekből, addig ezek a nyomások jönnek, és egyre rosszabb lesz, és összecsapnak a fejünk fölött a hullámok, és mondom én, aki ugyanezt elkövettem, ne gondoljátok. Szóval ugyanezt elkövettem, de most már tudom, hogy ezek itt történtek, és nekem is kell azért még egy-két pofon, mire felismerem, tehát nem tudom én sem még magamtól, de legalább
már néha azért megértem, hogy most ez rossz irány, akkor már erre nem menjél. De hát ha valakinek itt segíthet ez, amit most elmondok, és nem kell még 25 pofont kiállnia, hogy ráébredjen arra, hogy itt mi történik. Jó. Szóval az látszik itt, hogy itt ha külön vannak, mert külön kell fejlődniük, külön-külön kell ezt az állapotot elérniük, hogy nem vagyok Isten, és ezt így nem gondolunk bele. Tehát amikor így nagyon-nagyon éljük az életet, és így én kigondolom, hogy ez így, meg így, meg így lesz, és akkor megyek, és akkor lesz új munkahelyem, és akkor milyen munkahelyem lesz, és hogy hol akarom, és ezt példaként mondtam, tehát amikor vagy hova költözök, és akkor miért költözök, vagy miért nem költözök el, itt főleg itt a miért nem szoktam, az szokott így probléma lenni, hogy azt nehezebben vállaljuk be. Tehát amikor vannak ilyen miért nem csinálnak ezt vagy azt kezdetű dolgok, akkor ott biztos, hogy az a megoldás, bármennyire nehéz is, hogy azt mondom, hogy hát az égiek azért erősebbek. És ettől rosszabb helyzetben már nem lehetek, mint hogy legyen, ahogy lenni kell. Hát most hátradőlök, és nagyon nehéz megtenni, de ez az alázat, ez, amit elvárnak a föntiek ahhoz, hogy aztán segítőkezet nyújtsanak. És itt ezt látom, hogy a kapcsolat most egy ilyen nagyon nehéz ponthoz érkezett, egy nagyon nehéz szituációban lehetnek, vagy mind a ketten, vagy csak egyikőjük. És megnézzük, hogy egyébként meg hogyan gondolkodnak egymásról, mit gondolnak egymásról az ikerlánk pár tagjai. Először kettőt kérek, a férfi hogy gondol a nőre, és a nő hogy gondol a férfire. Hát ha hiszitek, hanem ez biztos, hogy tegnap ugyanez volt. Teljesen ugyanaz volt, tehát úgy látszik, hogy nekem meg kell ismételni azt, de valami egy picit másképp. Mert a női félnél egy kicsit más de tényleg csak árnyalatnyi, illetve lehet, hogy a magyarázó lapok lesznek mások, de itt ugye, amikor a férfinál kérdeztem, hogy gondol, hát hatalmas csatákat vív magában a benne dúló szenvedély miatt, azok miatt, amit ő nem tud kezelni, és ezt így kezeli le, hogy belül emészti magát, és belül korholja magát olyan dolgokért, ami milyenekért is. Úgyhogy ez a kérdés most, hogy mit tudhatunk meg itt a bosszúságról. Miért korholja ő magát? Hát egyes esetekben az elköteleződéssel lehetnek neki problémái, illetve más, a B-verzió szerint van egy elköteleződése, ahol problémák vannak, és azok nehézségként, akadályként jelennek meg, vagy éli meg ő az életében. Ha pedig az első verzió, tehát hogy az elköteleződéssel vannak problémái, és ezt éli meg ő nehézségként, hogy esetleg ezt várják tőle, mindenképpen ezen agyal ő. De amikor így vagy az A, vagy a B verzióban, a lényeg az, hogy ő ezen túl sokat agyal, és ezt megint az van, hogy lehet, hogy kínálják az ígék a lehetőséget, hogy mit és hogyan lehetne és kellene megváltoztatni, csak ő nem veszi észre. Például a workshopon erről is szó esik, hogy amikor egy ilyen, ha már van kapcsolata, akkor miért van az a kapcsolat? És hogy miért nem tud ő abból kilépni? Ez nagyon fontos, hogy ezt megértsük, mert onnantól kezdve mi a másik fél szempontját is látjuk, és könnyebben, igen, valamilyen
szerint kicsit könnyebben éljük meg a hiányát, vagy éljük meg a másik személynek a nem jelenlétét az életünkben. Tehát, hogy ő így ezeket a küzdelmeket vívja, és a szerencsétlenségre kérnék szépen. Az látható, hogy azért viszont egy kitartó, szenvedélyes szerelmet érez, összefüggéseiben nagyjából ugyanaz, mint tegnap, ilyen apró részletekben azért vannak eltérések, de látható, hogy ez a személy benne megvan ez a szenvedélyes szerelem az ő párja iránt, az ő ikerláng párja iránt, és a hit is benne van valahogy ilyen, tehát ő tudja valahol mélyen belül, hogy ők összetartoznak, viszont az egójával, az elméjével nem bír ő elköteleződni. És akkor ez lehet egy olyan fejlesztendő vagy átalakítandó terület, amivel ő neki meg kell küzdeni, mert hogy itt azon gondolkodik, hogy ő miért nem akar, vagy miért nem tudja az elköteleződését megváltoztatni, illetve hogy az miért jelenik meg a nehézségként az ő gondolataiban, tehát hogy ezt ő neki magának kell feldolgoznia. És megnézzük a női fél részéről, pedig azt látjuk a gondolataiban, hogy ő is szomorú, és ő is nehezen éli meg a találkozásokat, vagy annak hiányát. Úgyhogy a látogatásra kérek szépen. És a hamisság, a szomorúságra is kérek. Úgy látom, hogy az a verzió erősödik itt, hogy nincsenek együtt a párok, vagy a pár tagjai, nem együtt létezik, vagy nem együtt élik a mindennapokat, és a női fél is nagyon bizonytalan abban, hogy a vágyait mennyire mutassa ki, mennyire adja a másik fél tudtára, hogy mire vágyik, mert belül pedig őt is emészti az üresség, a lelki nyomorúság, és ezt még megtetőzi az is, hogy ő is közben hatalmas átalakuláson megy keresztül, és azt gondolja, hogy csak a szeretett félje tud neki támogatást adni. Pedig nem, tehát pedig itt el kell mondanom, hogy biztosan nem tud neki, mert azért vannak külön választva, mert hogy egyedül kell, tehát itt egyedül kell ezt megélniük. Erről beszélünk a workshopon többet, most ezt így nem mondom el, mert akkor órákig tartana ez a videó, hogy miért, és mit történnek itt menet közben, meg itt háttérben, úgyhogy de most azt nézzük meg háttérben, hogy ők mit éreznek egymás iránt. Milyen érzéseik vannak egymás iránt. Mit éreznek egymás iránt? Kettőt kérek, a férfi hogyan érez a nő iránt, mit érez ő. Hát de komolyan, tehát ott is a féltékenység jött ki, hát nagyon a férfi részéről ugyanaz jön, vagy majdnem szinte, és a nő mit érez, ott is kettőt kérek, mit érez a férfi iránt. Hát igen. Hát a férfi részéről ugye a félelmet, a féltékenységet és a kapcsolat elvesztésétől való félelmet éli meg, a női fél pedig tulajdonképpen azt is élheti meg, hogy belehal a szerelembe, vagy belehal, hogyha ebből nem jön össze, de ez maximálisan az ego túlzó jelenlétére utal, és nem arra utal, hogy itt kapcsolódnának az égiekkel, már pedig egyik ellenkapcsolat
csak és kizárólag akkor fejlődik, hogyha első helyre az égét irányítást helyezik. Amíg egóból vannak, addig csak a szenvedés jut nekik, és ezért látszott ott az elején, hogy bizony ezt meg kell lépniük, és úgy látom, hogy mindkét félnél ez a nagy probléma jelenleg. Na és akkor nézzük a féltékenységet. A féltékenységre mit kapunk? Hát mit kapnánk? Hát azt kapnánk, hogy a férfi fél attól, hogy a nőnek a hűsége meginog, és hogy valaki mást keres magának, és hogy talál, akivel jobban érzi magát. A veszteségre kérnék szépen. Mert ha ez így történne, hát ő nem tudná magával, tehát nem tudja, hogy hogyan pótolná ezt az ő párját. De ez csak akkor fordul elő ilyen, hogyha gondolatból. Tehát én nagyon gyakran szoktam mondani, hogy az ikerlángok azok tudják a másikról, hogy mit érez, tudják az érzéseit, tudják a szeretetet, érzik a szeretetet a másik fél részéről, még hogyha nem hajtogatja állandóan, hogy mennyire szereti. Tehát itt a bizalom, és a bizalomnak is erősödnie kell. Tehát nem csak a szerelem érzése, hanem itt a másik iránti bizalomnak is kell fejlődnie, és természetesen, amit mondtam, hogy a teremtőbe vetett hit, az az elsődleges. Tehát az mindent megelőz, és minden más amögé kerül, addig csak a szenvedést kapják ők. Még a vétlen fél is, mert lehet, hogy az egyik például ő már nagyon is átéli és megéli ezt az egészet, de a másik meg túlságosan fejébe van, túlságosan is Istennek képzeli magát, ugyanis amikor mi akarjuk megoldani azt, ami nem a mi hatáskörünk, akkor bizony ez történik, csak ebben nem gondolunk bele, és amikor ilyen helyzet van, akkor a vétlen fél is szenved, és láthatóan ő is attól szenved, hogy elmúlik a szerelem, és hogy nem tudják megélni. Na, de akkor most a szerelemre kérek. És a halálra is kérek. Igen, mert bár az lehetséges, hogy ő mondjuk egy kicsit fejlettebb, mint a másik, de ő benne sincs meg az a maximális hit, hiszen elbizonytalanodik abban, hogy kitart-e a szerelem, kitart-e a másik fél, lesz-e ebből új kezdet, lesz-e itt valami közös út, és ebbe szinte belebetegszik ebbe az érzésbe, és ebből mondom azt, hogy ő sem eléggé elkötelezett, és így nem tud segíteni a férfinak. Tehát itt ez a lényeg, mivel hogy ott van közöttük az energetikai kapcsolódás, a saját fejlődésével tudna segíteni a férfinak, de mivel nincs ő sem olyan szinten, tehát neki is ezt magában erősíteni kellene, ezért nem is tud segíteni neki, így így nagyon hosszúra tud nyúlni ez a sor, vagy hát ez a kapcsolódás, amíg lesz belőle valami. Na lássuk akkor, hogy hogyan alakul a kettejük. Ez a kapcsolat a következő 1-2 hétben, mit tudhatunk meg a kapcsolat folytatásáról, hová, mi történik, hová alakulnak itt a dolgok. Mit tudhatunk meg erről? Hát azt tudhatjuk meg, hogy nagy eséllyel lehet itt kommunikáció a következő 1-2 hetes időszakban, lehetséges arról, hogy lehetne a múltnak a problémáit, a hirtelen felmerülő jó és kevésbé jó dolgait hátrahagyni. Nem árt meg, hogyha egyeztetés történik, tehát hogy így azért ez így eddig jó. Na megnézzük akkor az utazást.
Hát, amint mondtam, hogy ha valamelyiknek van kapcsolódása, jelenleg meglévő kapcsolódása, akkor az abban lévő kötöttségek és az, hogy azt neki milyen kötelezettségekkel jár, ennek hát mondjuk így a ragozása, ismétlése lehet. És a tolvajra kérlek szépen, lehet ennek a beszédnek a témája. A félelmek hátrahagyására is lehet, hogy lehetőség adódik, tehát, mint ahogy a múltkorokban is már említettem, hogy most azért még bőven egy-két hónapig még bőven olyan energiák lesznek, amelyek arra ösztönöznek bennünket, hogy nézzünk szembe a valósággal, nézzünk szembe azokkal a függőségeinkkel, azokkal a berögzüléseinkkel, amelyek már idejét múltak, és azt változtassunk rajta, és ezek nem kis változtatások, tehát nem annyi, hogy most nem az előszobába teszem le a kulcsot, hanem beviszem a nappaliba, mondjuk, vagy a táskámat, tehát hogy nem ilyen jellegű, ez így bennünket, saját magunkat kifordító, és azt azért elmondom, hogy ez rengeteg sírással jár. Férfi, nő, mindegy, hogy kiről beszélek, ha ez valódi átalakulást szeretnénk, vagy azt megengedjük magunknak pontosabban, mert itt a lényeg az, hogy nem engedjük meg gyakran, mert hát ciki ennyit sírni, akkor nem megint beáll a helyzet, de itt arról beszélnek, és az energiák ezt fogják tolni még, egészen január végéig, tehát ne gondoljuk, hogy ez csak úgy elmúlik majd egy-két hét múlva. Sőt, január vége után is csak néhány személynek lesz fellélegzés, a többieknek azoknak folytatódik, csak más módon. És ez, mondom, rengeteg sírással jár, hónapokig tartó sírással. És mert hogy az ikellán kapcsolódásnak ez a legnagyobb kihívása, hogy meg kell tisztulni. Ez egy nagyon tiszta, szép kapcsolatnak kell lenni, amikor ők kapcsolódnak, és ehhez az út az akkor könnyű, hogyha hajlandók vagyunk könnyedén változtatni dolgokon, és én igyekszek mindent átadni, hogy felismerjétek magatokban, hogy ami történik veletek, az ezért van, és akkor nem kell itt szídni. Na és megnézzük még ezt az ajándékot, hogy mi az a múltbeli dolog. Nagyon mély lelki küzdelmet és csatát vív magában a férfi, mert újra és újra emlékezik arra, hogy ő mennyire, és nem csak emlékezik, gondolkodik is azon, hogy ő mennyire mély vágyat és mély szenvedélyes vágyat él meg minden pillanatban a társa iránt. Hát ugye erről szól az ikellán kapcsolódás, tehát nem beszél róla, de egyébként szenved irgalmatlanul. És hát a nő is szerintem, mert ugye az előbb azt láttuk, de itt most a jövőre vonatkozóan is azt látjuk, hogy nagy szenvedés várható mindkét félnek, de csak azért, mert a változástnak ellenállnak, mert, mint mondtam, ez magától nem oldódik meg. Tehát ezt vagy ösztönösen megérzi az ember, hogy mit kell tenni, vagy meghallgatja és akkor kisilabizálja ezekből a videókból, amikor hol ezt mondom el, mert az egész folyamatot ugye nem mondom el, hiszen most például 2 napig beszélünk erről, tehát azt nem tudom egy videóban elmondani, úgyhogy ez ezzel jár, és ezt mindenki maga döntse el, de ez egy nagyon gyönyörű, különleges
és rendkívüli utazás, amit az igenlángok bejárnak egy ilyen kapcsolódás során, és mi pedig hálásak lehetünk, hogy ennyi információt kapunk hozzá, mert a korábbi időszakokban is voltak ilyenek, természetesen évszázadokkal ezelőtt is, de nekik se internet nem volt, se ilyen segítség, se ennyi információ, mert az égiek ezt mostanára nagyon is beidőzítették, hogy ezek felpörögjenek a dolgok itt, hogy miért ugye az megint egy következő ajtó, amit kinyithatnánk, de gyönyörű szép. Úgyhogy én azt kívánom, hogy ezt ügyesen és gyorsan megoldja mindenki, illetve tudja meg, hogy most ebben az inkarnációban hová fajulhat, hová fejlődhet ez az egész kapcsolódás, és mindenkire sor kerül. Ezt higgyétek el, csak az idő a kérdés, hogy mikor kerül sor, ebben az inkarnációban, vagy egy másikban, hogy idén, vagy 10 év múlva, de mindenkinél megtörténik, és én remélem, hogy addigra így minden észbeli, amit átadhatok, azt tudást, azt átadom, és kívánom, hogy ezt így nagyon szépen éljétek meg. És köszönöm, hogyha megírjátok kommentbe, hogy hogyan élitek meg ti ezt az egészet, mit gondoltok róla, milyen tapasztalásaitok vannak már, vagy csak egyszerűen valamilyen emojival jelzitek, hogy hát meghallgatunk téged, mert hogy ez segíti a YouTube-nak a szoftverjét, hogy minél többeknek mutassa meg ezt a film, vagy a videót, és ezzel minél több ember halljon erről. És köszönöm a feliratkozókat és a lájkolókat is. Mindenkinek minden jót kívánok, amíg újra találkozunk. Sziasztok!